Csupán néhány támogató igét szeretnék megadni az előző résszel kapcsolatban, tehát hogy a szolgálat alapvetően mindenki számára van, buzdításképpen. Az igéket az eredeti görög újszövetség fordítása szerint fogom olvasni, Apostolok cselekedetei 2.17, és lészen, hogy az utolsó napokban ezt mondja az Isten, kitöltök az én szellememből minden testre, és profétálnak a ti fiaitok és leányaitok, és a ti ifjaitok látásokat látnak, és a ti véneitek álmokat álmodnak. 1 Korintusi levél 14.1. Törekedjetek a szeretetre, buzgón kívánjátok a szellemi ajándékokat, leginkább pedig, hogy profétáljatok. 1 Korintusi levél 14.5. Szeretném ugyan, ha mindnyájan szólnátok nyelveken, de még inkább, hogy profétálnátok. Láthatjuk tehát, hogy Isten azt szeretné, hogy a profétálás, illetve más profétikus ajándékok minden hívőnek működnének. Továbbra is 1 Korintusi levél 14-es rész 26-os vers. Hogy van hát, atyám fiai? Mikor egybegyűltök, mindegyikőtöknek van zsoltára, tanítása, kijelentése, illetve kinyilatkoztatása, nyelveken szólása, vagy annak magyarázata, mindezek épülésre váljanak. Ez azt jelenti tehát, hogy nem kell egy hívőnek okvetlen várnia a gyülekezet vezetőségére, hogy kiválasszák valamilyen szolgálatra, nem kell hivatalosan kijelölt és felavatott szolgálónak lennie ahhoz, hogy Istent szolgálja. Ahogy az előző részben is elhangzott, ez nem azt jelenti, hogy színpadra mehet, a legtöbben természetesen nem lesznek színpadon, de a legtöbb szolgálat nem is a színpadon zajlik, hanem a gyülekezeten kívül a mindennapi életben. Például, ahol a legszükségesebb hirdetni az evangéliumot, ott nincs is színpad, utcákon, tereken vagy eldugott falvakban. Rengeteg szolgálati terület van, ahol egy hívő szolgálhat, például imádkozás, közbejárás, betegekért való imádkozás, démonok kiűzése, belső gyógyulásért való ima, illetve legfőképpen az evangélium hirdetése, amely kifejezetten kötelesség is. Ez a nagy megbízatás, amit az Úr Jézus adott a Márk 16.15-ben, hirdessétek az evangéliumot minden teremtésnek, valamint Máté 28.19, tegyetek tanítványokká minden népeket, ez minden hívőnek szól. Emellett rengeteg szolgálat van, például buzdítás, vigasztalás, vagy akár vendéglátás, ezek olyannyira fontosak, hogy az Új Szövetség karizmáknak is nevezi őket, tehát nem csak a Szentlélek 9 ajándéka karizma, hanem még rengeteg más karizma is van ezek mellett. Tehát nem másokra kell várni, hanem szorgalmasan keresni kell az Urat, hogy milyen szolgálatokban akar látni és használni minket, és azokban el is kell kezdeni imádkozni és mozogni.